akkor fedezzük fel itt a környéket. No quiero más problemas, quiero más fiesta y alegría en mi vida. Estoy trabajando todos los días, pero no siento mucha pena. Letértünk a főútról, és innen teljesen más világ jön. A kosztarikai mellékutakról tudni kell, hogy híresek arról, hogy brutális állapotban vannak. Sár, kátyú, sziklák, terepjáron nélkül elindulni konkrétan vakmerőség. Nem lehetetlen, de gondold meg kétszer is. Illetve, hogyha az ember szeretné látni az ország igazi arcát, akkor ezeken az utakon kell menni. Ilyen úton például, ahol mi is most zögykölődünk. Most éppen a Boruca őslakosok falujába igyekszünk. Kosztarika egyik legkülönlegesebb és legősibb közössége. Ők azok, akik évszázadok óta itt élnek a hegyek között, elzárva a turistáktól, és még mindig őrzik a saját hagyományaikat, nyelvüket és szokásaikat. A Boruca nép több mint 1500 éve él ezen a vidéken. Aztán a 16. században, amikor érkeztek a spanyol hódítók, a hegyek közé menekültek, hogy megvédjék magukat és a kultúrájukat. Itt telepedtek le, és azóta is itt élnek. Ugyanazon a földön, ugyanazzal a nyelvvel, és ugyanazokkal a hagyományokkal, amelyeket generációk óta őriznek. A legtöbben itt minden saját maguknak termelnek meg, életük pedig tele van olyan szokásokkal, amelyeket még az őseik is ugyanúgy csináltak. Híresek kézzel faragó démonmaszkjaikról. Ezek a maszkok eredetileg a spanyolok megfélemlítésére készültek az 1500-as években, de már a művészeti kincsek. Van egy játékuk is, amiben fontos szerepet kap a maszk, ez egy szerepjáték. Évszázadok óta ugyanúgy adják elő, a jó és a rossz küzdelmét meséli el, a Boruca nép saját történetét. Azért mondjuk úgy, hogy ezen az úton a Pikantó nem biztos, hogy olyan jól érezné magát, mint ez a Csicsú-Bicsú terepjáró. Pikantónak már biztos, hogy szétrázódott volna minden egyes alkatrésze. Megálltunk itt a múzeum mellett, elvileg van még az is. Meglepő, de itt van aszfaltos út, nem gondoltam volna, hogy itt a faluban lesz. De csak itt? Aha. Innentől Csak. oda föntig. Amúgy más turista nincs itt rajtunk kívül, csak a helyiek. Buenas. Hola. Oh. Nem tud beszélni angolul, mondta. Buenas tardes. Ez a múzeum itt, nem? Ez? Nem, Hát ez itt nem ez múzeum. a szalmatetős. Ja! Nem, ez amúgy itt valaki lakik. A szalmatetőbe? Nem a szalmatetőben, hanem az előtt. Múzeum Comunitario de Boruca. Na, akkor Megnézzük. nézzük Most meg, miért ne hogy néznénk meg? mit csinálnak itt a borukák. Milyen érdekes, hogy ennyire kis ország, körülbelül 5,2 millióan lakják, és mennyire változatos. Ez fantasztikus, nagyon tetszik itt. Szóval ez igazából azért van, hogy aki ide téved, az mégis meg tudja ismerni egy kicsit az ő kultúrájukat. És ezek azok a ruhák, amiket ők saját maguk készítenek. Hola, buenas tardes! Ide van kiírva, hogy mondják a borucai nyelven. A Buenos Dias, Cacspacha Moren, Cacspacha Moren, gondolom így kell mondani, vagy Cacspucha Moren, Buenos noches. Úgyhogy ha valaki ide jön szintén, akkor majd megtalálja a nevünket. Itt vannak a maszkok például, amiket ők készítenek. Hú, ezek nagyon szépek. Akárki akármit mond, ezek nagyon szépek. Erre azt mondom, hogy igazi kosztarikai művészet. Neked hogy tetszik? Nagyon jól néznek ki, nagyon tetszik. És az összes fából van. Igen. Nagyon szépen meg vannak csinálva. Én vinnék haza ilyet, egy kisebbet. Te Én is. szeretnél? Igen. Ay, el trabajo está terminando, los trajitos se están mezclando y todo el mundo
mundo está preparando. Porque la fiesta va a empezar. Nekem ez tetszik. Neked? Jó lesz, tessék. Szóval azt mondta a néni, hogy ezeket a maszkokat ők itt saját kezűleg szokták elkészíteni, ezeket is, amiket árulnak. És hogyha ott lejjebb megyünk, akkor lehet, hogy lesz lehetőségünk arra is, hogy megnézzük, hogy hogy csinálják. Annyira el vannak szigetelve a külvilágtól, hogy sok helyen még internet sincs, viszont hálózat az van, tehát telefonálni tudnak. Egyébként itt fent nekünk sincs internetünk. De viszont telefonálni lehet. Mármint nem nekünk, hanem ő nekik, hiszen a rendszer az ki van építve. Szia! Kaja az nincsen. Sajnálom. Megettük. Bizony. Majd legközelebb hozzunk, jó? Oké. Megbeszéltük. Fiesta va a empezar y la rumba va a formar y la salsa rica, música buena para disfrutar. Oye, para que tú sepas, mami. És ők amúgy nagy általánosságban ilyen fából épített házakban laknak. Buenas tardes. Cica. Cica. És úgy néz ki, amikor kifaragják, még natur. A borukamaszkok kézzel készülnek balzafából. Egy egyszerűbb darab 3-5 napot vesz igénybe, egy részletesebb pedig akár 2-3 hétig is készülhet. A bikás játék pedig, amihez a maszkok is kellenek, ősi hagyomány. A bika a spanyol hódítókat jelképezi, a maszkos harcosok pedig a boruka népet. És nem az nyer, aki erősebb, hanem aki tisztelettel a hagyomány szerint játsza végig a szerepét. Szóljál neki, hogy ne nyisse fel. It's okay. Ya lo encontramos, gracias. Nézd. Ezek jól néznek ki. Ez a teljesen natur. Még ezt meg kell, hogy fessék. Igen. Itt van, így néz ki. Azért ezzel dolgoznak, na. Elég sokat. Igen. Vamos a bailar. Ez nagyon megy. Na, ez megy a tagoknak az ajándékcsomagba. Ez lesz az egyik ajándék. Ay, la sala está llena de gente, cuerpos sudorosos acá. La pista está hirviendo, pero te destaca, mamá, brillando como una estrella. Mira qué bonita está. Escucha el coro, mamita, que te voy a dar. Sandunguera, sandunguera, guarachera, vamos a bailar, vamos a bailar. Guarachera, vamos a bailar. Ay, siempre un paso pa'lante. Itt vagyunk most jelenleg a Marino Balena Nemzeti Parknál, és itt előtte leparkoltunk ilyen őrzött kapusparkolóba $5. Hogyha egész nap akartok itt leparkolni, akkor nyilván ennél egy picivel többe fog kerülni, de igazából mi csak egy pár órára jöttünk, ezért is tudtunk olcsóbban leparkolni. Természetesen itt is nem csak kolonnal, hanem dollárral is lehet fizetni, és akkor szépen át van számolva teljesen normális árfolyamon. És most pedig megvesszük akkor a belépőnket ide a Nemzeti Parkba. És akkor ide is értünk a partra, ahhoz a bizonyos bálnafarokhoz. Ez az érdekessége ennek a partszakasznak, hogy apálykor teljesen kirajzolódik homokból itt egy bálnafarok felülről nézve, és belenyúlik az óceánba. Ami lenyűgöző, hiszen teljesen ki lehet oda a legvégére sétálni, és képzeljétek el, hogy még a bálnák is ide járnak párzani.
Hát nem csodálatos? Úgy döntöttünk, hogy egy kicsit mi is itt sétálunk az óceánparton, hiszen gyönyörű, szép ez a partszakasz. Tényleg tele van pálmafákkal, árnyékot adó pálmafákkal. Hogyha valaki a napon akar sétálni, akkor van lehetősége itt a homokban is sétálni, és megnézzük, hogy találkozunk-e rákokkal. Nagyon szép ez a partszakasz, de itt sem szabad őrizetlenül hagyni a strandcuccokat, úgyhogy értéket azt ne hozzatok, vagy hogyha hoztok, akkor egyszer az egyik menjen el, aztán pedig a másik. Egyszer az egyik repüljön, aztán a másik. Ja, vagy valami hasonló. És előbb is itt mentek el a motoros járőrök, azért ellenőrzik ezt a partszakaszt, bár így elgondolkodtam rajta, hogy azok, akik lopnak, ők hogy jönnek be, ők is fizetnek be lépőt ilyenkor, vagy ez a napi program, hogy 9-kor kezdek, és akkor 8-ig ott vagyok a parton, vagy nem tudom, hogy ez hogy működik. Hogy ilyen munkarendi beosztással dolgoznak. Ma se kerül el bennünket a vihar, már jön, nagyon hangos. Nem úgy egész nap így váltakozik az időjárás, egyszer gyönyörű szép napos idő van, aztán pedig esik. De persze, ez kimondottan kellemes szerint. Igen, persze ez az esős évszakra kimondottan igaz. Mi meg már az esős évszaknak a legeslegvégén vagyunk, szóval ez a frányi eső az utolsókat rúgja. La tierra donde naciste, carretero tira su carreta, que recuerda donde viviste, contemplar de la sierra, contemplar de los valles, y lo hacemos juntos para capturar los detalles. Tierra, tierra, muéstrame tu tierra, mamá. Tierra, tierra, muéstrame tu tierra, mamita. Tierra, tierra. És hogyha már itt leparkoltunk, akkor innen fogunk átsétálni az Uvita vízeséshez a városon keresztül, hiszen így a legjobb. Itt biztonságban van az autó, és nem törik fel, hiszen azt olvastuk ott az értékelésekből, hogy nagyon sok az autófeltörés. Úgyhogy inkább érdemes olyan parkolóba hagyni, ahol védik. Na, megérkeztünk, és ez lenne itt amúgy a parkoló. Állítólag őrzött parkoló, ki van írva, hogy kamerával figyelik, de én egy árva kamerát nem látok itt, úgyhogy, ja, mindjárt odaérünk. És itt is ki van írva, hogy figyelni kell, mert jönnek az autófeltörő banditosok. Pero vale la pena, recogemos recuerdos y siempre buscamos terrena. Esto es tuyo y siempre lo será. Siempre será tu tierra y siempre lo recordarás. Óyelo, tierra, tierra, siempre lo recordarás. Tierra, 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 mami. Tierra, tierra. Tierra, tierra. Bueno, mira, juntos vamos para allá. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, legyetek csatornatagok is, hiszen privilégiumokkal jár, vannak automatikusan nyereményjátékok, extra videók, és írjatok hozzászólást is amúgy, hogyha van valami kérdésetek vagy megjegyzésetek, akkor ezt tegyétek meg nyugodtan kultúrált formában, és igyekszünk megválaszolni. A következő részben találkozunk. Sziasztok! Ciao, ciao!